Gáspár, bácsi, töpörtyűi. Gyönyörű tavaszinak volt, zöldeltek a fák. Habos bárány felhők úsztak a kék égen. Az öreg Gáspár bácsi közben ott ült a pécseli házán, tornácán, és szerény reggelét fogyasztgatta, immel ámmal. A reggeli nem volt valami fejedelmének mondható, mert egy pohár sovány teljes kakaó nevű zacskó sitából esett kenyérből és egy kis tányér töpörtyűből állt. Nem nagyon fogyott az étel, mert Gáspár bácsi evés helyett inkább hümmögött, hámogott, vagy tocsmarékolva cuppogtatta a száját. Úgy fél kilenc felé járhatott az idő, amikor a tányéromnak kis kupasz töpörtyű felrobbant, és nyomtalanul felszívódott a térben. Dacára a fizikai törvényeknek. A tányér maga sértetlen maradt, mert pár a lökés hullámtól felemelkedett a levegőbe, de ezután egy szép elipszis pályát leírva rendesen visszaütközött az asztalra. Gáspár bácsi egyébként nem vette észre a történést, mert egyrészt nagyot hallott, másrészt mert a kérdéses időpontban épp a lábaujját nézte. Rikoltozta. Szóval épp a lába ujját nézte, hogy tényleg olyan, mint amilyen remény tegnapról emlékezett. Persze még utólag is szemes szóltott volna neki, hogy üres a tányérkája, de az igazság az, hogy még inkább örült is az öreg. Sose szerette a tepertőt. A szappan! Végtagok nélküli zömök kis törzsemmel szerteszét csúszkálok bűzös bőrötökön. Sikos csiga nyomom keresztül kasúlya fagyús testeteket. Habzik a pörkökön. Oszlékony magamat, rátok, oktrojálom, bemászok hajlatok izzadó mélyére. Feloldlak, befallak, megmoslak titeket. Nagy kövér koszosok, csak érjek a végére!